draftba fogva, coin, úgyhogy miért is ne? Ezt kinyitom, és akkor csináljunk egy új draftot. 1 hour later. Az jó! Ez jó, tesó. Ez szuper. Úristen, mennyi van itt. Ami már megvan. Hát figyelj. Jó van, eladom őket most. Vagy nem? Jó van, eladom őket. És nem kell nekünk Frankie de Jong, amikor van egy nem tudom hányos Modric. Na, tegyük a draftot. Gyerekek, most nézem vissza videóvágás közben, a Manénak 96-os a óvere, a Messinek meg csak 91-es. Hát ez mi? Na, hogy jelentkezek, a kész lesz a draft. Kész.